Na, szóval srácok, akkor én azt mondom, hogy akkor kezdjük is. Mit szólsz hozzá? Alright, úgy csopoljunk fel. Én most nem tudom. Jó, na, most srácok elkezdtük, úgyhogy megnézzük, hogy igazából mit is tudunk összehozni. De amúgy azt kéne, szerintem, hogy kicsit felfedezünk itt, vagy? No, gyere, kezdjünk el felfedezni. Gyere, áll erre. Pillanat. Erre. Hadd szedjem ki a szapát. Gyere, Songoku. Miért vagy Songoku? Én ilyen szar vagyok. Csa! Te ásod le, nem akarsz bányászni? Vagy nem bányászom most, vagy mit csinálunk? Hát de, szerintem most azt kéne. De várjál, de ennyire ne ássunk le. Gyere, ássunk vissza. De fel kell fedezni dolgokat, ugye tudod. Akkor menjünk mélyebbre. Hát azt kéne csinálnia. Vagy te látsz? Nem látok semmit, de én látok téged. És ez világítani fog? Én nem tudom, de én actually nem látok semmit. Itt a torcs, itt van nálam a torcs. Craftok én is egy párat. Gyere, nézzünk itt tovább. Itt, mintha lenne valami. Jó, srácok, igazából most nagyon így lejöttünk. Ide megint valahol vele fogunk esni. De itt van egy ilyen cucc. 3 darab torcs. Ami jó, nekem van 15-kor craftoltam egy párat. Szépen. Nekem van 18, úgyhogy gyere. Ássunk lejjebb szerintem. Itt úgy döntöttünk, hogy feljövünk, mivel elég felkészületlenek voltunk az egész bányához. Szóval felmentünk. A terambuláját. Ez a szar, de ez nagyon erős. Gyere, menjünk tovább, gyere. Nem, meghalok. Most hova mész? Elbújjuk ide. Miért? Nem látnak. Mit csinálsz? Meghalsz! Tényleg! Ne, Jani, de még egy fel! Ne! Üsöd vágja, ne sajnáljad! Csak szemeld. Basszus, ez torcs! De miért fakja? Nyugi! Egyet rakjam. Amúgy azon gondolkozom, hogy itt amúgy ki is alakíthatnánk magunknak egy kis helyecskét, vagy? Ide a föld alá? Amúgy a föld alá? Jó lehet. Aha, amúgy lehet, rátok benne potenciál. Jó, akkor gyere, kezdjünk el itt ásni. Vagy kiütöttem. Egyre többet kell csinálni. Nem a föld alá kéne építenünk a bázist. Mert ez így nem jó. Visszafel kéne. És akkor mi van akkor, hogy egy fára építünk, akkor mi van? Nem? Hát de... Majd mutatom, hogy milyen bázis kell építeni. Majd megcsinálom. De ne videóból nézzük. Én nem videóból nézem. Én ilyet csináltam. Aj, de várj, ezeket a zombikat valahogy akkor innen ki kell nem izélni. Akkor engedjük be őket, aztán szétverjük. Na gyertek! Hogyan kell craftolni? Ide, ennek közébe menj, és akkor ott nyom meg az escape-et, és tudsz csomó mindent craftolni. Piáz! Az baj, az mondjuk crate. Az nagyon nagy baj. Gyere! Oh my god, bro. Oh, hell no. Meghaltam. Gyere ide hozzam. Ilyenkor te felveszed a lootomat, vagy nem? Nem. Én is mindjárt meghalok. Vagy bírd ki egy kicsit. Jó, mindjárt ott vagyok, nyugi. Bírd ki még egy kicsit. Légy a lootomból semmit ne vegyél fel. Ilyenkor hol a lootom? Ez hova tűnik? Itt van, gyere le.
De most visszakaptam mindent. Ja. És hogyha kiütöm ezt a... Mi ez a sír itt? Ez mi? Az a te halálod helyszíne. Ja. Na, akkor kimenjünk, mert amúgy kezd már egyre jobban világosodni. Ja, ki kéne. Jó. Akkor gyere. És akkor elinduljunk tovább valamerre, vagy? Itt le is telepedhetünk, mert itt van egy ilyen gombás hely, az nagyon jó. Melyik? Az a kék, ami világított, tudod, az a hely. Kiderült, hogy amúgy mégsem volt ott semmi, hanem az csak egy világító medúza. Na mindegy, térjünk vissza a videóba. Letelepedhetünk. Ja, ezen a részen itt. Aha. És akkor itt lesz egy kis izénk, bányánk, vagy mi? Az úgy, vagy lesz itt egy kis bányánk, vagy mi lesz? Akkor itt egyenesítsük ki a talaj, gyere. Igazából ebben a részletben ugyanúgy semmit nem csináltunk, csak felhúztuk a házat, meg kidíszítettük a körülötte lévő környéket. Egyébként nem is annyira tudtunk beszélni, mert koncentráltunk a játékra, mondjuk nem tudom miért, csak pakolni kellett a blokkokat. Ja és tényleg, amíg itt szerencsétlenkedünk a házunk környékén, addig nagyon szépen kérlek iratkozz fel erre a csatornára, a kettyenőkre, és dobj egy lájkot, amíg nem tetted meg. Ugyanis fontos lenne nekünk. Ennyi. Ja, ennyi, végeztem. Ez mi? Papírsárkány. De jó. Hát most a száj! Jó, de csináltam egy kis kerítést. Nice. Craftolj te is magadnak szettet, és menjünk le oda, a gombás helyre. Hallod? Aha, csinálta ide egy ilyen izét, szóval kemencét. És az mire jó? Ja igen, ebben tudsz magadnak ilyen vasszetteket csinálni, meg ilyenek. És akkor például... Vasszetteket? Ilyen vasrudat, meg ilyenek. És abból tudsz majd szettet csinálni? Aha, és akkor... Halló? Igen. Jó, nálam van elég fákja. Úgyhogy azt mondom, hogy menjünk ki. Gyere Noel, induljunk el. Induljunk el, gyere. Egy pillanat. Na, gyere, induljunk most el. Már most sötét van, és akkor legalább addig nem kell fel. Gyere, de itt ugye tudod, hogy van föld, amit szóval ne ugorj le izomból. Tudom. Mert itt van valami. Hiszed a blokkot. Hol? Csak ilyen izé volt. Már ott a kékség, gyere csak szembe ássunk. Alattunk. Ja, víz. Itt vannak cuccok. Megfulladok! Nem lehet úszni. Ne! Megtámadott a vörös. Maradjál ma. Vagy meg fogok fulladni. Hallod? De hogy fogsz? De miért nem tudok lerakni blokkot? Na hova megyünk? Hova kéne menni? Én azokért a cuccokért, amik ott fenn vannak, azokért én még szerintem felmegyek. Hol vannak fenn? Ott fenn vannak cuccok. Várjál meg. Hát nyissam ki. A torcs! 2 szilver, 29 kopper. Gyere ide, ugorj fel, ha fel tudsz. De nem tudok, már szar a játék. Nem tudok lerakni. Mire kell nyomni akkor, hanem erre? Na, szar. 2 bomba. Az jó. Mi? Az nem rossz. 4 bomba. 4 bomba. Az nem rossz. Szerintem. Most merre menjünk? Mit mondasz? Itt vagyok mellett. Menjünk a kék gombáshoz. De az hol van? Merre? Láttam valami kékséget. De hogy ugrottál át? Várj, itt van valami érc. Ez vas vagy tungsten. Ez mi a szar? Én nem tudtam azt kiszedni, úgyhogy hagytam ott. Várjál, nem itt volt. Hát de itt világított, nem? Még te is mondtad, hogy itt világít. De itt csak vizek? Hát igen, de az nem ennyire lent volt. Gyere, kövess, itt van nagyon nagy bánya, gyere. Várj meg. Nem várok meg, szia. De várjál meg, én nem tudok blokkot. Na, mi az a fós? De te hogy raksz magad alá blokkot? Bomba. Nem tudom. Hallod? Hogy raksz magad alá blokkot? Ott a kékség. Nice, akkor gyere. De az nem az a lila cucc, hanem az csak simán víz, és benne egy izé, medúza. Aj, na már. Mindegy, megöljük a medúzát. Megölhetjük. Ez csak ide nem leszünk be a De vizet. most ránk fog ömleni a víz. Ó,
Oh no! Az baj! Az bajos. Várj, jó, okosak voltunk. Jó, jól csináltuk. Nagyon jól csináltuk. Ja. Jó, gyere. Na mi van te? Jó, kaptunk lecsikot, vagy mi volt az? Mi volt az? Mondjad. Tényleg ilyen, ez arra jó, hogy így be tudod dobni a vízbe. Mutasd ki. Így, puty. Így be tudod dobni a vízbe. És akkor majd látsz a víz alatt. És nem lesz fel. De most miért dobtad be? Én megmutassam. Nyugi, még... Hát te hülye vagy. Nyugi, még van. Mennyi? 3. Ó, de jó. Őszintén ennél a résznél szintén semmit nem csináltunk, körbe-körbe ugráltunk a bányáknál, ugyanúgy ilyen korsokat törtünk ki, és abból szereztünk ilyen potikat, meg kötelet, meg fákját, meg ilyeneket, semmi olyan hasznos dolgot. Aztán egyszer csak mélyebbre kezdtünk el ásni, aztán belefutottunk ebbe. Ó! Mineshaft. Gyere, menjünk el erre. Tak! Világítok. Oj! Valami jön! Jön az a giliszta. Jön az a giliszta. Itt, állj meg. Hogy kell belőle kiszállni? Röbetű, ez smaragd. Emerald, aha. Gyere már itt, Egy pillanat és jövök. és van még egy kis... Ne, meghalok! Ne, meg ne hajj! Hogy mentél oda? Beástam. Én is. Be. Oh no. Jó? Az meghalt. Nice. Viszont sajnos Sepinek mennie kellett, úgyhogy srácok, ennyi is lett volna a mai videó. Hogyha tetszett, akkor mindenféleképpen iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot további ilyesfajta tartalmakért. Szóval, ennyi is voltam. Sziasztok!